Szeretettel köszöntök mindenkit, ez itt egy Awesome K20 Pro, ami itt van mellettem, és ez egy olyan roller, aminek van egy kétmotoros kiadása is, de az drágább, meg nyilván hát valamivel erősebb is. Ez egy egymotoros hátsókerékhajtású verzió, és hát van neki egy ára, ami 450 euróba kerül, hogyha leírásban van link, arra kattintasz, akkor ennyi. Szóval, hogy ez egy ilyen középszintű roller, és hát nyilván az a kérdés, hogy tud-e valami extrát, tud-e valami mást, mint akárki más, és a válasz az, hogy összességében nem nagyon különleges, de van egy-két jópofa funkció benne, és van egy-két hibája is, úgyhogy ezekről lesz szó. Na, kezdjük az elején. Az, ami azt jelenti, hogy elmondom, hogy körülbelül mit kell róla tudni. 26,4 kg, tehát egy relatív nehéz gép. Van egy hátsó agymotorunk 1400 wattos maximális teljesítménnyel, általában egyébként 1000 wattos teljesítményt ad le. Egyébként pedig van benne egy akkumulátor, ami 18 amperórás és 48 voltos. Hát ugye ezzel kapcsolatban mond az Awesome valamit, hogy mennyit lehet vele elmenni. Ők azt mondják 90 km-t, én azt mondom nektek, hogy 50-et. Nyilván lehet vele 90 km-t elmenni, hogyha mondjuk 15 kg-os tömeged van, meg hogyha nem mész gyorsabban, mint 3. De a lényeg az, hogy azért az a 90 km az masszív túlzás, de az 50 km-es hatótáv az egy ilyen dinamikus haladással benne van. Ami jó benne, hogy van rajta index, ami jó benne, hogy elől egy korrekt futómű van, vagyis ez nem egy C futómű, hanem ez a dupla teleszkópos megoldás. Ez nyilván egy picit karbantartás igényesebb, mert ugye ezzel valamit foglalkozni kell, de stabilitás szempontjából általában jobb, és ezt ez a K20 Pro is igazolja. Szóval, hogy ilyen szempontból nincs vele gond. Könnyű összecsukni, mert hogy itt ugye van egy gyors kioldód, és ennyi az egész, szóval, hogy ilyen szempontból rendben vagyunk. Hát nyilván az nem az a roller, amit fölcipelsz mindig az 5-re, de hogyha be kell tenni a kocsiba, vagy arról van szó, hogy föltenni a vonatra, akkor megoldható. A dobozban, amiben jött, abban volt egy csomó ilyen jópofa extra, például volt benne egy pár fehér kesztyű, nem tudjuk, hogy miért, és egyébként ugye van az egy töltő, amivel hát ugye a töltőcsatlakozón keresztül 9 órán keresztül kell etetned, annak érdekében, hogy feltöltsön megint 100%-ra. Ami még extra, hogy egy NFC-s lock van benne, tehát egy NFC taget hozzá kell érintsen a kijelzőhöz, hogy el tud indítani, és egyébként pedig hát ugye egy gondom volt az összeszereléssel, hogy mindent neked kell ugye belecsavarozni, mint általában az ilyen olcsóbb rollereknél, minden csavarnak más a mérete, ezért aztán 3 darab imbuszt is adnak hozzá. Az első lámpa meg kifejezett szenvedés fölrakni, szóval, hogy egy picit elpepecsel vele az ember, mire összeáll a roller, mint a majonéz, de utána rendben vagyunk. És hát még egy dolgot tudnotok kell róla, hogy ugye 10 hüvelykes kerekek vannak, ezek defektűrő belső nélküli kerekek, ami azt jelenti, hogy hát hogyha ilyen rosszabb útviszonyok között haladsz, akkor sem azzal lesz a legnagyobb problémát, hogy kapsz-e defektet vagy sem. Van más elég problémád, amivel szembesülnöd kell, ami nem feltétlenül a roller hibája, de azért majd mindjárt rátérünk. Na és akkor a rátérés kapcsán azt mondanám, hogy hozom a kamerát és megmutathatom nektek, hogy miben áll össze ez a gép. Kezdjük itt a baloldali markolatnál. Ez egy lukkatott vagy lukas markolat, ami jó, mert hogyha nagyon meleg van, akkor nem izzad rá annyira a tenyered, viszont ha nagyon akarom, akkor meg tudom csavarni. Most ezt a felét nem, de ezt a másikat már csavargattam. Igen, szóval, hogy azért ez lehetne jobb így a gyári rácsavarozás, ugye ezzel a csavarral lehet állítgatni, hogy mégse tudjam elforgatni, hát ez ennél kevésbé sikerült, ennél a másik oldalnál jobban. Hát ami az első nagy gondom, hogy ez egy bovdenes fékkar, viszont ami jó hír, hogy gyárilag is jól van beállítva, nem kellett rajta sokat mahinálni, de hát ugye ez nem marad így örökkön-örökké, hanem majd ahogy telik múlik az idő, neked ezt utána kell állítanod, mert fog kopni ez a bovden. Itt nagyon sok kábel van, több mint ami indokolt lenne, és ugye itt van az a kijelző, ami most ugye nem működik, de ezzel a gombbal itt be tudom kapcsolni, és már be is kapcsolódott, csak hát kéri ugye az NFC teget. Na, és akkor, hát ugye az látszik, hogy ez a szokásos kijelző, tehát nincs benne semmi különös, ugye, amit tudsz csinálni, hogy tudod nyomni a plusz-minuszt, és akkor lehet sportmód, meg race mód, ezt a 3 állást tudja. Ha hosszan nyomod a plusz gombot, akkor bekapcsol a lámpa, ezt most demonstrálom, ezt most bekapcsolt, ugye ott van a visszajelzés, és itt van a 4 ledes lámpa, hát mindegyik led működik. Ezt ugye valamennyire tud állítgatni, hogyha úgy érzed, hogy nagyon szembesüti a szembejövőket, akkor lejjebb lehet egy kicsit hajtani. Úgyhogy ez rendben van, van ennek egy hátsó párja.
Méghozzá itt, hát ez egy kicsit olyan haloványka, és van itt oldalt 2 darab kék csíkunk, ami mindig ég, akkor is, ha a lámpát nem kapcsolt fel. Ez egyébként a láthatóság szempontjából nem rossz. És ha már ugye világítás, akkor mondjuk el, hogy itt is van indexünk, meg itt is van indexünk, és hát ugye ez azért jó, mert ez előrefelé is látszik, meg hátrafelé is látszik, ha nem takarod ki nagyon a válladdal, de az azért széles csávónak kell lenni. Szóval, hogy ennél jobb helyre egy rolleren nem lehet tenni az indexet, tehát hogy ezt fogadjuk el, ez itt van jó helyen, addig villog, amíg még egyszer meg nem pöccinted ugyanabba az irányba a cuccot. Na de ha már itt vagyunk, akkor duda, jó. És itt van egy gomb, ami egy vak gomb, mert hogy ugyanez a kialakítása van a kétmotoros verziónak is, és ott itt van egy gomb, amivel a kétmotoros hajtást kapcsolod, ez viszont ugye ezt nem tudja. Cserébe, hát ugye takarékosabb valamivel, tehát többet tudsz vele elmenni, illetve hát ugye ez csak egyszer 1400 watt, mint a másik az viszont kétszer 1400 watt, és hát az 60-nal tud menni, 60 km/h-val, maximum ez pedig 45-tel. Azt mondja a gyártó, hogy 50-nel az nekem nem jött ki, de 45-öt azt ki lehet belőle hozni. Ez a kis kalantyú azért, hogy be tud akasztani a rollert, amikor összecsukod. A másik oldalon meg itt van ez a szintén ilyen auszomos kezelőszerv, ezt is ismerjük már máshonnan. Ugye én szeretem a mutatóujjas gázkart, ezt ugye így húzod, van aki nem. Kibekapcs, plusz, mínusz, lámpa, ennyi. Úgyhogy ezt tudja itt. Na, ha itt gördülünk, akkor itt van a töltőcsatlakozó, ami hát semmi különös. Itt van ez a teleszkópos első felfüggesztés, hátul meg egy sima lengőkarod van, amire ugye rá van írva, hogy shock free, de hát ez szépen hangzik a gyakorlatban, annyira nem shock free volt. Egy kicsit keményre van hangolva a rugózás, ami nyilván valamennyit lehet állítani, de összességében azért ez nem egy óriási rugóúttal rendelkező roller, szóval, hogy azért terepen egy picit rázós vele közlekedni. Na, úgyhogy trepni, hát ugye az van, hogy ez a trepni ránézésre egész jó, relatív elég széles is, kellemesen hosszú, de ez a felület, ez egy picit csúszósabb, mint kéne, mert ez nem ilyen gumírozott, hanem ez egy műanyag öntvény, ami hát egy ilyen fröccsöntött dolog, ami hát éppen ezért nem tapad annyira jól, hogyha vizes a trepni, és egyébként is az van, hogy bár az akkumulátor IP54-es védettségű, de maga a roller IP5X-es, ami azt jelenti, hogy fröccsönő víznek ellenáll, de mondjuk ilyen tócsákba az én már nem mennék bele nagyon nagy örömmel, mert lehet, hogy ezek a dolgok itt nincsenek annyira jól szigetelve, szóval inkább, hogyha esik az eső, akkor ezzel ne rollerezzél. Na, és akkor most beszéljünk arról, milyen vele menni. Na hát azt mondanám, hogy hát először is, ahogy jön a roller a dobozban, úgy 20-szal megy, ez a max. Ha ki akarod ütni, akkor nem a P menüben kell, hanem hosszan kell, be kell húznod a jobb oldali fékkart, és 10 másodpercig nyomni a mínusz gombot a kezelőfelületen, és akkor kér egy kódot, ami 4 darab 1-es, és utána megy annyi valamennyivel csak tud, és nálam ez ugye ilyen 45-46 km/h volt, annál többet nem tudott. Na de, ezzel az 1400 wattos maximális teljesítményű hátsó motorral ez egy dinamikus jószág. Lehet állítani, hogy mennyire legyen dinamikus. Ez ugye azt jelenti, hogy mennyi nyomatékot adjon, amikor meghúzod a gázkart. Ugye ez 5 fokozatba állítható, ugye a 3-ason van, és szerintem ez így frankó. Egy általános városi környezetben ez rendben van, tehát hogy fel lehet vele venni a forgalom ritmusát, így a kis települések között is nagyon könnyedén el tudtam vele karistolni. De ha emelkedősebb a terep, akkor már elkezd gyengülni, és lesz az a pont, amikor azt mondja, hogy ennyit tudtam. Szóval, hogyha látod a nagy emelkedőt magad előtt, akkor hát így lendületből próbálkozzál vele dolgozni, de el tud belőle fogyni ez az 1400 watt. Ennyi van benne, ennyi pénzért, tehát hogy ebben ez nem okvetlenül a hibája ennek a rollernek, hanem hogy lássuk tisztán, hogy egy ilyen teljesítményű 26,5 kg-os roller, az a nagyon meredek utakon már azért nagyon fog szenvedni, de általánosabb azt mondanám, hogy kellemes utitás. Az útfekvése sem rossz, igazából elég stabil, de egy picit ki van könnyítve a kormány, tehát én úgy éreztem, hogy elég könnyen el tud fordulni, ezen ugye lehet a kormánycsapágy meghúzásával valamennyit javítani, illetve a rugózás, hát ugye papíron jónak tűnik, de sem a 10 hüvelykes kerekek, sem pedig ez a futómű, meg ez a felfüggesztés nem teszi alkalmassá arra, hogy kemény terepre vidd. Ugye most látjátok, itt egy ilyen murvás földes úton vagyok, és azon a részen, ahol megálltam, ezen a részen teljesen jó, erre a roller frankó. De ha arra elindulok, akkor nagyon-nagyon köves lesz, az iszonyú szenvedés.
Ha arra elindulok, akkor meg benőtte a fű, de ez a tarackos fű, az meg azért nagyon szenvedés, mert nagyon ráz, és ha még tovább megyek arra, akkor meg tele vagyok pocsolyával, amiben ugye hát az ismert dolgok miatt nem szívesen megy bele az ember. Szóval, hogy ez, ha letérsz az épített útról, akkor egy darabig rendben van, amíg ilyen relatív sima felületű földúton mész, vagy murvás úton, de ha egy kicsit is komolyabb terepről beszélünk, akkor ez a roller már kellemetlen lesz, és küzdelmes lesz vele haladni, úgyhogy ezt mindenképpen vett számításba, hogyha azon gondolkozol, hogy egy ilyet vételeznél. Úgy egyébként rendben van, tehát jól adagolható az erő rajta, jól kormányozható, stabilan állsz rajta, szóval, hogy nem egy kifejezetten veszélyes jószág, nem akar megölni, nem hirtelen, nem olyan nagyon könnyű eldobni. Nyilván persze mindent el lehet dobni, ezt is azért meg lehet oldani, de hogy azért egy jobb benyomást kelt, mint sok más konkurens hasonló árfekvésben, aminél rögtön érzed, hogy izgága a dolog. Itt minden nagyon stabil, nincs kotyogás, nincs lötyögés, ez a része rendben van. Nekem ugye nagy problémám, hogy csak bovdenes a fék, és hát egyébként pedig a rugózás vagy a felfüggesztés az meg közép szintű, azt mondanám, tehát nem egy kiemelkedően jó valami. De mint összességében, mint konstrukció, nincs vele gond. Na most ugye az Awesome is, mint rengeteg másik cég, úgy dolgozik, hogy hát nem ők gyártják a rollert, már csak azért sem, mert az Awesome az igazából a Geekbuying-nak a saját márkája, tehát ezt csak a Geekbuying-on tudod megvenni, ők hozták létre, nyilván van egy külsős partnerük, aki gyártja, meg a külsős partnernek vannak más külsős partnerei, ahonnan érkeznek az alkatrészek. Mindig az a kérdés, ezeket milyen szinten tudják összeilleszteni, és szoftveresen mennyire tudják rendbe rakni. És azt gondolom, hogy az általánál jobb minőségi munkát végeztek, tehát ennél láttam sokkal rosszabb végeredményt, amikor nem ahhoz a futóműhöz volt illesztve, nem az a kormány, ami kellett volna, meg az egészben voltak különböző problémák. Itt is azt érzem, hogy azért ezt a kijelzőt már láttuk 100 helyen, ezt a kezelőszervet is láttuk 100 helyen, ezt is láttuk már rengeteg helyen. Most örömteli, hogy az indexet végre kirakták ide oldalra, ez mindenképpen egy előrelépés, de hogy az ismert komponensekből építgettek valamit, ez most szerintem egy jobban összeálló vagy átgondoltabb történet, de hát azért messze van attól a szinttől, amit mondjuk egy Segway, egy Navi, vagy néha adott esetben egy Xiaomi is képvisel. Ez egy kedvező árfekvésű, az általános mikromobilitási feladatokat városi és elővárosi környezetben lazán abszolváló gép, ami nem ígér túl sokat, de azt, amit ígér, azt korrektül hozza, néhány extrával, mint az NFC-s kulcs, az oldalra kihelyezett index, a világító bigyókait oldalt, a fehér kesztyű, amit adnak hozzá, tehát pár extrával próbálják így feldobni, meg különlegesebbé tenni, mint egy átlagos roller. Nem sikerült rosszul, de nem fogok erre a rollerre szerintem sokáig emlékezni, tehát hogy ez az a gép, ami ilyen egynek jó volt, rollereztem vele itt egy kicsit a tó körül, meg átmentem a másik faluba, meg vissza, szóval, hogy el lehetett vele lenni, de nem lopta be magát különösebben a szívembe, egy átlagos, normál kínai roller, ami hát valószínűleg sokáig piacon lesz még, hiszen ugye a Geekbuyinghoz tartozik, ami már elég régóta piacon van, szóval alkatrész ellátottsággal pedig valószínűleg nem lesz gond. Na, úgyhogy szerintem ennyit mondanék a dologról. Most az van, hogy ugye így elindult a roller szezon, most már boldogtan rollerezik, nem csak Magyarországon, Európa szerte ez újra előtérbe került, hogy ez a dolog nem egy veszélytelen hóbort. Éppen ezért mindenképpen szeretném rá felhívni a figyelmet, hogy legalább egy sisakot vegyél fel, létszi. A másik pedig, hogy nem véletlenül van benne gyárilag egy korlátozás. Tehát azt mondom, hogy amíg 20-szal mentem vele, olyan stabil volt, mint az Atom. Ha kiütöd, akkor már az a szint, amikor már, hogy mondjam, tehát nem árt, ha van egy kis rutinod, és tudod, hogy mi az, ami veszélyes, hogy nem mész be a homokba, hogy máshogy kerülöd ki a kátyút, látod, ha éles a pereme, abba direkt nem mész be, ha kell, megállsz és elengeded az autókat, hogy ki tud kerülni, bármi. Tehát, hogy nagyon sok olyan dolog van, amit 20-szal megcsinálsz, 45-tel nem, és én tényleg csak azt tudom mondani, hogy most lehetne azt is, hogy én nem mutatok be rollereket, mert mindenkinek féltem az egészségét, de ha nem mutatom meg, akkor is meg fogjátok venni. Ráadásul akkor viszont észre tudja használni, annak egy nagyon kellemes közlekedő partner. Én a saját példámat tudom mindig mondani, nem lakom messze az irodától, de teljesen fölösleges elővenni az autót arra a távolságra. Egy rollerrel ezt minden nap megoldom, és környezetet is védtem, meg jól is éreztem magam. Úgyhogy
Ha megvan a helye a városi táplálékláncban, ott a helyén kell kezelni, és egyébként egy ilyen Awesome K20 Pro-val simán el lehet létezni, akár Budapesten, akár más európai nagyvárosban. Na jó, ezt akartam így zárszóként. Mindenképpen jön még roller. Egyrészt az Awesome küld egy Go Soul nevű rollert, az valamikor hamarosan héten megjön. Másrészt a Navéval és a Segway-jel is beszélgetünk, hogy még milyen rollerek vannak elérhető árfekvésben, amit érdemes mutatni. Előbb-utóbb eljutunk a Xiaomihoz is, és hát gondolom, hogy lesz még a közeljövőben más gyártóktól, más szereplőktől is roller. Szóval ezen a nyáron szerintem még egy 5-10 rollert biztos be fog tudni nektek mutatni, szóval ha azokra kíváncsi vagy, és még valamiért nem vagy feliratkozva, akkor itt az óriási lehetőség, hogy megted, és akkor nem maradsz le a későbben érkező tartalmakról sem. Mindenki másnak is nagyon szépen köszönöm a figyelmet, tartsátok még jó szokásotokat, és találkozunk nagyon hamarosan egy következő videóban. Sziasztok!